Bodosi Dániel baróti festőművész emlékkiállításával kezdődött el idén az Udvarhelyi Napok rendezvénysorozata. A tárlatot június 27-én nyitották meg a Székelyudvarhelyi Művelődési Házban. Dr. Simon Mária Tímea, a Székelyudvarhelyi Művelődési Ház igazgatója nyitóbeszédében az alkotás fontosságát hangsúlyozta. S ha elcsendesedünk, akkor tényleg azt érezhetjük, hogy fényben lebegünk a festmények között, mert sugárzás árad a megfestett és az itt kiállított székelyföldi tájból, és ugyanazt a sugárzást érezzük az itt bemutatott és vászonra vitt emberekből is. Érezzük Isten sugárzó szeretetét, amellyel körbevesz minket, és ezért örülök, hogy egy ilyen, a transzcendenst ennyire közelhozó kiállítással kezdődött az Udvarhelyi Napok. Ha megengedi, egy személyes történettel kapcsolódnék ehhez a kiállításhoz. 2022-ben Csíkszeredában volt a Digitális Székelyföld konferencia. Imrével már régebb óta ismerik egymást, de akkor újból találkoztunk. Az IT Plus Clusternek volt egy rendezvénye, akkor a témája az a művészetek és a technológia volt. És akkor ott beszélgetve mondta el Imre, hogy hát ő is az IT világából jön, tudva, hogy ugye számítástechnikával foglalkozik, de hogy ő egy művész családból származik, mert hogy az édesapja festő, és hogy van-e lehetőség arra, hogy akkor a művelődési házba kiállítsa az édesapja képeit. És igazából mi azóta tervezzük azt, hogy itt bemutatjuk újra Bodosi Dánielnek a festészetét, és tényleg örülök, hogy ilyen a rangos eseménynek lehetett a megnyitója, és az Udvarhelyi Napokon tudtuk bemutatni ezeket a képeket, és nem hiába mondtam azt a megnyitón is, hogyha egy ilyen kiállítással kezdődik az Udvarhelyi Napok, akkor tényleg, ha Isten velünk, akkor kicsoda ellenünk, hogy én nagyon remélem, hogy az elkövetkezendő 4 nap alatt is velünk lesz az Isten, ha máshol nem, az itt kiállított képeken keresztül a koncertteremben mindenképp. Úgyhogy én tényleg azt ajánlom azoknak, akik majd eljönnek a következő 3 nap alatt, vagy majd a következő 3 hétben ide a Művelődési Házba, hogy pihenjenek meg, üljenek le és fogadják be azt a fényt, ami nem csak a napfényből árad, hanem a képekből is. Bemegyek a földbe lakni, alapul nem fog megkapni. Olyan házat csináltatok, ablakot rá nem vágatok. A tárlatot Jánó Mihály művészettörténész méltatta. Bodosi Dániel azon kevesek közé tartozott, akinek művészetén keresztül megnyilatkozó lelkisége egy volt a székelységével. Igen, hát ugye én szerencsés helyzetben voltam, mert ugye személyesen ismertem Bodosi Dánielt, sőt kiállítását nyitottam meg 1994-ben, amikor Barótvárosa díszpolgárává avatták, megbecsülték, és hát azért is szerencsés vagyok, mert nem csak a képeit volt és van szerencsém látni, hanem hogy nagyon sokat beszélgettünk. Értem. És ez egy nagyon fontos dolog volt számomra, mert hát ugye eleve szerettem, amit csinál, de azzal, hogy ő beszélt a munkáiról, magáról, meg hát egy dialógus volt, amikor én is magamról, megosztottunk egy csomó gondolatot, ami vagy közös olvasmányainkból származtak, vagy egyáltalán ahogy élünk. Szóval ezek szép és jó dolgok. Én azt remélem, hogy számára is az volt. Ő egyébként egy szűkszavú emberke volt. A reakciói, vagy egyáltalán a viszonyulását azt nem mindig árult el, vagy nem beszélt sokat róla. Még csak a gesztusok szintjén sem.
úgyhogy utólag lehetett gondolkozni, hogy esetleg mit gondolt, de nem voltak ezek titkok tulajdonképpen, mert ugyanakkor egy egyenes ember is volt. Persze. És az, hogy ő nem szeretett beszélni a munkáiról, hát azt a festő 90%-ánál ezt megtapasztalhatja az ember. Nem lepődik meg az ember, hogyha azt mondja, hát nézd meg és gondolj, amit gondolsz, legyen elég műveltséget, tájékozottságot ahhoz, hogy megfestsed az, amit én megfestettem. Hát ezek, én nem szeretem ezt a kihívást szó, de ezek ilyen serkentőleg hatottak az emberre, mert akkor ugye nem csak felszínesen elszaladsz egy kép mellett, hanem igyekszik az ember ilyenkor még jobban bele dobni magát a mély vízbe. Igen. Hát általában ugye jó művész esetében mély vízről beszélünk, igen. Fény az ő életében, a munkásságánál rengeteget jelent. Nagyon kifejező. Hát vonzó a művész számára nyilván a fény, ugyanolyan mértékben vonzó az árnyék is, szóval ez tulajdonképpen, ha van fény, akkor van árnyék is, vagy fordítva. Bodosira gondolva azt látom, hogy ő egy kicsit ilyen panteisztikusan, a panteizmus, tehát ő valamilyen félébe érezhette a tájat. Ugye az van, hogy a táj az a természetből kivágott rész. Tehát amit a festő megfest, az a természetnek egy része. Az, amit a festő lát, vagy láttatni akar, vagy valamivel több, vagy valamivel kevesebb, mindegy. A lényeg az, hogy a természethez való viszonyulását tükrözi a festmény, az, amit ő külön bekeretez. Na most azt azért elég sok képén lehet látni, hogy távlatokat realizál, pillanatokat fog meg, mind ahogy a tájból is egy parányi kis rész válasz ki, fest meg egy vízpartot, dombvidéket. Hát ez nem volt neki, ha szabad ilyen mondani, nem volt nehéz neki, mert ugye erdővidéken élt, az önmagában egy gyönyörűséges táj. De én azt hiszem, hogy azzal, hogy egy Bodosi Dániel szerette és megfestette ezt a tájat, hát az előbb beszéltünk arról, hogy miért vagyok én különösebben egyáltalán szerencsés, hát akkor mindannyian szerencsések vagyunk, akik egy ilyen távlatot látunk, mert az ő táj szeretetét is nagyon jól megfoghatjuk, felmérhetjük. Annélkül, hogy különösebben tolakodnánk az ő lényéhez, nem is szerencsés, nem is jó, hogyha túlságosan közel megyünk. Inkább azt gondolom, hogy az a szép, az a jó, hogyha a képhez megyünk közel, és nem a művészhez. Ő egy hívő ember volt, valószínűleg az történt, hogy amikor befejezte a prózai mindennapi munkáját, ő azzal pihent, hogy festett. Vagy pedig azzal pihente ki a festészetét, hogy kiment a mezőre. Ez a kettőssége az ő életében, ez a kettősség, ez nagyon ritkán felfedezhető más festők esetében. Ezért is gondolom, hogy egy rendkívüli életműről van szó, mert ha egy kicsit erről beszéltem a megnyitó szövegemben, hogy ha egy kicsit bátrabban fogalmaz az ember, akkor azt mondja, hogy ez Bodosi Dániel a tevékeny ember volt,
ő élte a vita aktívának megfelelően viselkedett, vagy gondolkodott, és ugyanakkor viszont művészként a szemlélődésnek volt ő szintén a híve, mint ahogy a képein is ezt látod, hogy mindennapi munka zajlik, mezei munka, állatok, juhászok, bárki, és ugyanakkor viszont azzal, hogy a képen rögzítem ezt a jelenetet, ezt a pillanatot, vagy ezt a foglalkozást, akkor ebből már rögtön művészet lesz. Hogyha mind művészet, az akkor valami transponálása a való életnek. Ez nála nagyon szépen következetesen megtörténik. Visszatérő a fényekre, a fények ugyanakkor ugye ilyen transzcendens sugallatot is adnak, ezzel vigyázni kell véleményem szerint, mert ezek ugye eléggé hatásosak. Ez egy széles, nagy fényözön, és az, ami megvilágítja megvilágít egy embert, vagy több emberek csoportját, ez a megvilágítás, ez elvihet ilyen emberen túli világba. Én azt hiszem, hogy Bodosi romantikus lélek volt, de ugyanakkor egy realista művész volt. Még az úton lefelé sem mehetek, mind azt mondják, hogy szeretőt keresek. Nem keresek, van már nékem egy barna, homlokára göndörödik a haja. Szeretőmnek kék a szeme, szökjön ki, hogy ne tudjon más szeretőt keresni. Roncsa ki a válogatós nyavaja, este mikor lefekszik az ágyába. Roncsa ki a válogatós nyavaja, este mikor lefekszik az ágyába. Darvas Anna Mária, a művészlánya köszönetét fejezte ki a család részéről mindazoknak, akik hozzásegítették a kiállítás lehetőségéhez, valamint minden résztvevőnek. Az egész család részt vesz ebben a ezeknek a szervezésében, tehát a hagyatékápolásban mindenki kiveszi a részét. Ugye Anikó, a húgom, a főszervezője a dolognak és a művészetnek inkább az értője. Aztán én foglalkozom a digitális résznek a szervezésével, most már csak hál' Istennek, már a fiatalok is bekapcsolódtak, tehát Anikónak a fia, aki matematikus kutató, ő vezeti most a Facebookot, és a lányom a honlapot. Igen. Úgyhogy tulajdonképpen én most már csak ilyen digitális tanácsadó vagyok a dologban. Ferenc sógorom besegít a rámázások, csomagolás, szállítás. Akkor a feleségem, ő a publikációs anyagoknak a korrektora és sokszor megfogalmazója, Mária, és Andrea pedig a protokollt szervezte, mi ma is, ugye, tehát az, hogy jól érezzük utána magunkat, egy pohár megígyunk, legyen. Ez is, hozzatartozik is, minden apró elem hozzatartozik a kiállítás sikeréhez persze. Én nagyon fontosnak tartom, hogy ezek a kiállítások tulajdonképpen apropók is arra, hogy találkozzunk. Tehát az is fontos, ugye, hogy bekapcsoljuk a fiatalokat, hogy valaki tovább vigye ezeket az értékeket, mert nem kellene ezek az értékek velünk együtt elvesztenek, ugye. Tehát a következő generációt is be kell kapcsolni, hogy majd ők is csinálják tovább.